szeretettel köszöntöm a jegyes pár tanúinkat és a szertartáson megjelent kedves vendégeket. Kérem, szíveskedjenek helyet foglalni. Megszűnt a tér. Nincs messze, nincs táv. Mióta tudom, hogy létezel. Hol éppen vagy? A föld bármely pontjáról mindegyik percben hozzám érkezel. A megsegített tárgyat, amit bárhol gondolatban nálam feledkezel. Úgy érzem, a szívem száz pontjáról. Ez a segítás egyet ellen. Magától az én, és te, csak a tündök vagy te, meg én világos. Érdemes egy, benned együtt leszel. Neked vétek, ha bármiben hibázik. Téged fogja, ha vigyázik. Minden jelen, jelenésben csak te vagy. Ami szépet láttam, éltem, csak te vagy. Nem is láttam, míg téged nem láttam. Minden álmos élelésem, csak te vagy. Májusodban váratlan húzál. Fénytör át a hab sötéten, csak te vagy. Hold udvarnak suttogását, az őszi szél zongogásával megérjen. Csak te vagy. Bőröd, ajkad lélegzésed, boldog íz. Lüktetésem, szívverésem, csak te vagy. Mihez kezdtem? Nem emlékszem nélküle. Tengerlingás földbe értem, csak te vagy. Életfáj, hajtsd ki ágadat fölé. Lábam, melyben vígat nyertem, csak te vagy. Titkaiddal éjszakán borulj fölé. Minden álom és ébredésem. Körülöttük szennyvi harzik, reng a fő, tisztaságot, melegéket, csak szépen vannak az örülgő világ, tündöklő igézetére csak te vagy. Nézd, az ég a földre most fölelkezik, tündöklő ígéretére csak te vagy. Szeretlek én terülős hangokat, középen állasz minden dolgaimnak. Uralkodóan és nyugalmasan. Csodálóként a gyermekként személy. Fölévedődtél minden bánatomnak, és elsőtött kölcsös gondjaim. Tartok tőle, te halkan szívom. Még távolod és megérzem a szemem párásmét, vagy boldogan ragyog. Ó, mert te vagy nekem az otthon. Az anyag, melyből kihultam. Nem érzed jobban, és nem tévedtem. Jaj, ki lehetne nálad szerintem, babocskató, erősebb menedék. Talpalad föld, felettem ég. Erős kötést teszek most eléged, s én néked ajánlom, megszépült szeretetem, és csókjaim mindegyikét. Befelé érítelek a hangok hálóiba, szemem fényébe, égő érrendszerembe. Ajkaimra veszem örök nevedet, állalak áldásommal, dicsérlek dicsőséggel, teljes értelemmel, azon túl is, te tarts meg át. Kérem, szíveskedjenek valamennyien felállni.
házasságkötési szándékok bejelentését tudomásul vettem. Annak törvényes akadálya nincs. Ahhoz, hogy házasságot megkötessen, még az szükséges, hogy előttem és az itt jelenlévő két tanú előtt élőszóval is jelentsék, hogy egymással házasságot kívánnak kötni. A kérdést először a mennyasszonyhoz, majd a vőlegényhez intézem, mely a határozó és érthető igennel, vagy nem lehet válaszolni. Kijelentél Vinkó Szabina, hogy az itt jelenlévő Balaskó Péterrel házasságot köt. Kijelentél Balaskó Péter, hogy az itt jelenlévő Vinkó Szabinával házasságot köt. Megállapítom, hogy Balaskóné Vinkó Szabina és Balaskó Péter a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak. Kérem a kedves vendégeket, szíveskedjenek helyet foglalni. Kedves házaspár, a gyermek körkörös formája soha ellenállást jelenti. Azt nézi ki, hogy a szerelem és az egymás iránti vonzalom érzése az egyik féltől a másikig folyik. Egy körben körülkörülik ki. A gyűrű ősi szimbólum viselése a valakihez valahova tartozást fejezi ki. Viselése jelzés üzenet a külvilág számára. Az övé vagyok. E gondolat a kérdében kérem, hogy a most kimondott igenek után húzzák fel egymás ujjára a karika gyűrűt. Thank you.
Visszagondolva a megismerkedésük óta eltelt időszakra, biztosan emlékeznek azokra a csodálatos eseményekre, amelyek örömmel töltötték el a lelküket. Azonban biztosan eszükbe jutnak azok a kisebb-nagyobb megpróbáltatások is, amelyekben szorosan befonódtak a szeretet szálai. Mi mindannyian, akik ma itt vagyunk, és főtanúi lehetünk hivatalos elkötelezettségünknek, szívből kívánjuk, hogy az egymást segítő, erős szövetségük alapja a türelem, a megértés, az egymás iránt érzett aggódó féltő szeretet legyen. Kívánom még Önöknek sok-sok egészségben, boldogságban eltöltött éveket, hogy sok eljelentesség, érdemes egymás kezét fogni egy életen át. Kedves szülők, tiszta szívből gratulálok gyermekeink boldogságához, akikkel pár szár virággal szeretnék megköszönni azt a bátorságot, melyet a szülni nem tudó szülői szeretet tett erőssé, és azt a kitartást, amelyet elkísérték őket nap mint nap. Oh.
Thank you.
Good day.